Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. Rengeteget változott a Kiskunsági főcsatorna felső szakasza az itt eltöltött utolsó horgászatom óta. Még nem is olyan régen, kb. 5-7 évvel ezelőtt az akkori rossz hírének köszönhetően, felszerelések ellopása, stb. Olyannyira elhagyatott volt a Kiskunsági partja, hogy az akkori horgászataim alatt alig-alig találkoztam emberrel. Azóta a közösségi médiákban megjelenő posztok, és talán az én filmjeimnek is köszönhetően újra benépesedett a csatorna partja, nagyon sokan járnak ki oda horgászni. 4 év elteltével egy újabb horgászatot terveztem, viszont az előző filmemből is láthattátok, hogy én szeretek saját helyet készíteni, és nagy ívben elkerülöm azokat a részeket, amelyeket mások horgásznak. 2 napnyi keresgélés után nagy nehezen végre sikerült találnom egy kb. 250-300 méteres szakaszt, amely sűrű náddal volt benőve, és még amúrok jelenlétére utaló jeleket is láttam a nádas előtt. A nagyjából 30 méter széles, sűrű nádason egyszerűen átgázoltam egy melles csizmával, hogy ellenőrizzem, hogy a nád előtti vízterület alkalmas-e vízben állós horgászatra. Tökéletesnek tűnik. Itt aztán rég járt ember ezen a részen, az biztos. A helyválasztás és az előetetés olyan jól sikerült, hogy mindjárt az első behordásom után, ahogy kiértem, leraktam a botot, és abban a pillanatban ki is húzta a kezemből az első amúra zsinort. Nyerő-csali kombináción ne változtass alapon, mind a 2 botra ugyanaz kerül fel. Egy szem amúros wafters, 12 mm-es méretbe, és egy 13-as süllyedő amúros boilie. Ez a 2 szem boilie ne legyen annyira feltűnő, ne lebegjen túlságosan magasan, ezért egy pici olmot ide rakok a 2 boilie alá. Ha megnyomom, és egyébként ennek több jelentősége is van, nem csak az, hogy úgy állítja be a 2 boilit, hogy azok szépen így állnak a vízbe, meg is mutatom itt. 2 szem boilie pontosan úgy áll fölfelé a fenéken, hogy egy kicsit feltűnő, de mégse lebeg olyan magasan, hogy esetleg az okosabb amúrok gyanút fogjanak. Egyrészt ez a lényege ennek a kis sörétnek, ami ott van a csalik alatt, a másik pedig az, hogy segíti nagyban az akadást. Egy plusz súlyt jelent ott hátul, jól látszódik, hogy egyébként ez a horog ez nem is tud úgy állni szinte, hogy ne lefele álljon a horognak a hegye. Hát ezért fontos sokat foglalkozni az előkékkel, mert így biztosak lehetünk benne, hogyha beszívja a hal, akkor be is akad neki ez a horog. Amúr boiliból 13-as és 16-os méretből nagyobb mennyiséget rakok PVA-ba, pontosan azért, mert az amúr horgászatnál mindig előnyös, hogyha több szem van együtt a vízfenéken, sokkal hamarabb megtalálja az amúr, nem is tart tőle, sok szem van egymás mellett, és nagyon gyorsan tud jönni a kapás. Oda-vissza megtűzöm, ez a szerelék megy bele ebbe a vödörbe, ezzel fogom bevinni, még mellé jöhet egy jó 3 marék, halkabban, de hallják, hogy itt vagyunk a parton. Ott az bekerült a helyére. Érdekes lehet
azoknak ez a behúzós technika, akik nem láttak még ilyet, de higgyétek el, ízavarjuk legkevésbé a halat. Hogyha bemegyünk a vízbe, akkor valamiért, ha nem is halnak nyilvánvalóan, de nem ellenségnek tart, és egész közel elúszkál mellettünk. Nekem többször előfordult, hogy miközben hűsöltem a vízbe, mellettem elkezdték amúrok rágni a nádat, 5-6 méteres távolságra, és nem zavarták, hogy ott állok mellettük. De viszont amikor kínálok a parton, akkor meg valahogy ellenségnek tekintenek, vagy legalábbis valamiért félnek tőlünk, tartanak tőlünk, és akkor, hogyha meglát vízparton, akkor elúszik. Akár az amúr is, akár pedig itt a Kunságin kipróbáltam nagyobb testű keszegekkel, azokkal is ez történt, hogy félnek tőlem. Viszont ezzel a technikával, mint hogy ez az előbb is bebizonyosodott, behúzás után nagyon gyorsan lehet kapásunk. Jól látható, hogy miért is kell lesúlyoznom a zsinort. Már most rajta van egy moszat, de nem is ezek a veszélyesek, hanem azok a hínercsomók, amiket a víz hoz kb. 5 percenként. Úgyhogy szépen lesúlyozom, és megoldódik ez a probléma. Jól látszódik, hogy milyen gyorsan folyik most a csatorna. Ilyenkor mindig jól táplálkoznak az itt élő amúrok. Nem csak azért jött ilyen gyorsan ez a 2 kapás. Ugye említettem, hogy voltam kint etetni, mielőtt horgáztam volna. 5 alkalommal, mindegyik alkalom között kihagytam egy napot. Ma van a 10. nap, és most kezdtem el ráhorgászni. Ilyen hosszú idő alatt már kialakult az amúrokba az, hogy ezen a helyen, hogyha találnak élelmet, akkor nem kell félni. A legtöbben úgy pecáznak itt a csatornán, hogy csak kijönnek és elkezdenek horgászni, és akkor etetnek. Ilyenkor az van, hogy arra úszik az amúrcsapat, találkozik az etetéssel, és vagy eszik belőle, vagy nem. Itt a 10. nap után már olyan bizalommal vannak a helyjel, hiszen nem volt semmi rossz tapasztalat ennyi idő alatt, hogy itt nincs olyan, hogy vagy eszik, vagy nem. Itt, amit beviszek, hogy erre jön egy amúr, ami az előző napokban táplálkozott, az biztos, hogy neki fog állni itt kajálni, hiszen főleg itt a nyári időszakban, most kb. 25 fokos a vízhőmérséklete, ilyenkor nagyon sok élelmet kell magukhoz venniük, hiszen felmelegedik a testhőmérsékletük, felgyorsul az anyagcseréjük, és sokat kell lenniük. És ilyenkor nem fog gondolkozni azon, hogy bármiféle veszélyforrás, horog van itt az etetésen. Gyönyörű sárgás színű kunsági torpedó. Komoly küzdő volt. Arra lettem figyelmes, hogy egy hatalmas csobbanást hallottam fönn, és nem elkezdett üvölteni a jelző. Az amúr, gondolom, ahogy megakasztotta magát, kivetődött a vízből, és próbált megszabadulni a horogtól. Nagyon brutális kapás volt. Látszik, hogy felcsúszott az ólom a zsinoron. Olyan elementáris elővel indult el a hal, hogy annyi zsinór. Nagyon komoly, hogy itt cikázik előttem 1 méterre.
Hát a szokásos csali kombináció, és egy brutális amúr, nagyon komoly háta van. Ez biztos, hogy 20 kg felett lesz, nem is kevéssel. Úristen, ezt a halat nézzétek meg! Először azt gondoltam, hogy egy kicsit 20 feletti, aztán 25. Amikor hoztam ki, akkor már éreztem, hogy ez a has. Gyorsan mérlegelem is. Szerintem ez egy 30 kg körüli hal. Ekkora amúrt, ekkorát még soha nem fogtam. 25 kg 80, közel 26 kilós az eddigi rekordom, azt a Nagy Dunából sikerült fognom. Hát ezt most biztos vagyok benne, hogy megdönti. Mérlegelő az ki van tárázva. Próbálom ráakasztani egyből. Na nézzük a súlyát. Kerek 30 kg. Álomhal. Hatalmas amúr. Gyönyörű, nádrágó. Jelen esetben amúrbolyli zabáló. Csodaszép, és mekkora hasa van. Az etetési idő az körülbelül olyan 7 óra körül volt minden alkalommal, amikor kijöttem ide etetni. Most az előző nagy hal miatt ez kicsit elhúzódik, de mindenképpen szórunk be nekik lapáttal is, mert azt gondolom, hogy hozzászoktak már a becsapódó bojlik hangjához, és arra is még inkább jönni fognak. Bár olyan brutálisan itt van az amúr, látszik a víz tetején, hogy megtolják a vizet, úsznak jobbra-balra, meg hát hihetetlen gyorsan volt ez a 3 kapás. Ennél gyorsabban talán nem tudnak jönni, de akkor is ezt megszokták, úgyhogy ez megy be nekik. Látszik, hogy ott megy el az amúr. Ott volt az etetésen. Ennyi elég is lesz. 5 lapáttal biztos vagyok benne, hogy most már ezt a hangot meghallották, és remélhetőleg este is ugyanúgy fognak jönni majd, mint ahogy nappal jöttek idáig. Az éjszaka első amúrja a horgomon. Wow, komoly látvány. Elég hamar megadta magát a többihez képest. Gyere szépen. Az igen, pedig nem kis amúr. Brutális hasa van ennek a halnak. Hát szerintem ő is jócskán 20 feletti, de mindjárt kiderül. Azt mondja, hogy hát majdnem 24 kg. 23,8. Itt van még egy óriás. Nem elég, hogy megdöntöttem az egyéni rekordom. Itt van most egy közel 24 kilós. Hatalmas hasú. Gyönyörű. A hal visszaengedést ezúttal megoldottam egyedül, éppen eleget világítgattunk fárasztás közben, nem szeretném elzavarni az összes halat innen, még éjszaka szeretnék fogni egy pár darabot, hogyha lehetséges. Csalizás az a szokásos, egy wafter, egy amúrbolyli. Egyébként itt látható közöttük szín, főleg így este nappal, egyébként ekkora különbség nincs is. Viszont vízbeérkezés után, ahogy megszívja magát, ez a csali elkezd sötétedni, és szinte ugyanolyan lesz, mint a sima süllyedő amúrbolyli. A 2 csali alá pedig éjszakára is jön az ólom, fogóval összenyomok, és már mehet is vissza, csak a PVA kell rá. Erre a halra most jó rá kellett várni. Szerintem eltelt körülbelül egy 1,5-2 óra az előző kapás óta. Hihetetlen, milyen brutális erővel rendelkeznek ezek a halak.
Már legalább 20 perce fárasztom ezt az amúrt, itt az éjszaka közepén. Most talán megadja magát. Az az. Na, hát és egy újabb 20 feletti. Ezúttal egy 21,5 kg-os. Na erre mondják, hogy igazi torpedó. Brutálisan hosszú hal. Jaj, és milyen ereje volt. Na nézzük akkor. Hogy elment jobbra. Megvan. Hát ezt az amúrt még lehet, hogy meg is tudom szákolni innen kintről. Ugye megnézzük. De csak szépen. És meg is van. Érdekes formája van ennek az amúrnak. Itt a farokúszójánál elég furán áll, az is lehet, hogy el volt törve, vagy meg volt sérülve még fiatalabb korában. Lehet, hogy ennek is köszönhető volt az, hogy nem volt annyira virgonc, és viszonylag hamar sikerült megszákolni. Brutális mennyiségű növényt hoz a víz, ami megnehezíti a horgászatot, de azért így is elhúzta egy amúr. Mostani horgászatra boilis botokat hoztam magammal, 366 cm-es hozban, és 275 librás tesztgörbével. Nagyon szeretem ezeket a botokat, mert egész nagy súlyokat is el tudok dobálni velük, viszont fárasztásnál jól dolgoznak. Az orsó, amit használok, az 10 000-es méretű, erős belső szerkezetű orsó. Kell is ezekhez a halakhoz, olyan kirohanásaik vannak. A főzsinór az vastag, 40-es tekniummal vannak feltöltve a dobok. Pontosan azért, mert itt elég sok kagyló van a fenéken, márnak neki úszik, ha bírnia kell a kiképzést. Az ólom az 170 g-os, hogy az amuroknál az önakasztás az érvényesüljön. A csontos szájuk miatt nagyon nehéz ólom kell. 140 g alatt nem is nagyon szoktam használni. Viszonylag kemény a fenék itt, ezért a 170 g mellett döntöttem. A főzsinórba 55-ös méretű lídert kötöttem bele a végébe, körülbelül egy olyan 1 méter, 1 méter 20 centiset, fluorokarbonból van, kevésbé látható a fenéken. A horogerőkém az 50-es fluorokarbon, 30 cm-es hosszúságban, és van időm ezt mind elmondani, mert hát elég sokáig kell fárasztani ezeket a halakat. És szokásos egyes méretű longshank horog, amit nagyon szeretek amúrhorgászatnál. Eddig a mostani horgászaton minden egyes hal kijött vele. Remélem ez így is marad. Már közben küzd az amúrral. Próbálja kiterelni. Jól látható egyébként a szereléken, hogy ha elszakadna a zsinór, hogyan tudna elhagyni az amúr az olmot. Simán átcsúszik a líder és a főzsinór csomóján, hiszen most is átcsúszott, és utána nem ment vissza, hanem fölötte maradt. Fontos a halvédelem mindenek fele. Ismét egy brutális torpedó érkezett, 9 órási gyorssal. Nem semmi küzdelem volt. Hát, nagyon komoly horgászat ez a kunsági samúrozás.
komoly bukfencet mutatott be ez az amúr. Rendesen kidobta magát a vízből. Wow. Ez az igazi amúrhorgászat. Vízből állva, ezek a kirohanások. Ezt nem lehet megunni. Egy újabb torpedóformájú amúr. Nagyon hosszú. Ezúttal neki nincs akkora hasa. Mindig ezek a halak küzdenek a legjobban. Ezek a hosszúkás amúrok. Ha ki szeretnétek próbálni ezt a csalizási módot, akkor a sörét, amit itt alul használok, annak a mérete, az 1-es méretű az angol számozás szerint. Hú, az ólom nagyon felcsúszott, brutális kapással jelentkezett ez a hal, aztán egészen kijött ide elénk. Wow, itt úszik el előttünk. Szebbnél szebb halak élnek ebbe a csatornába. Gyönyörű aranyszínű torpedó. Ez nagyon fontos, amit most itt láttok, hogy az amúr engedje ki magából a levegőt. Amíg nem engedi ki magából, addig ne engedjétek el, mert föl fog fordulni a hasával felfelé. Viszont ha így kiengedi a levegőt, utána nyugodtan mehet. Nézzetek, milyen csodaszép amúr jött itt a horgászaton végéhez közeledve. Tömör gyönyör, mondhatnánk rá. Széle hossza egy, na jó, nem, mert amúr azért hosszúkás hal, de brutálisan vastag. Életem eddigi egyik legjobb horgászatát élhettem meg a Kiskunsági főcsatornán, hiszen kicsit több mint egy nap alatt sikerült fognom 10 darab amúrt, amelyek között több 20 kg feletti és egy bomba 30 kg-os példány is volt. Érdekességképpen elmesélnék nektek most egy történetet. A 4 évvel ezelőtti kunságis videóm után az Eresdén találkoztam egy sráccal, aki mondta, hogy úristen, mennyire tetszett neki ez az amúros film, mindaddig, amíg ott egy helyi horgásztól megtudta, hogy állítólag én több mint egy hónap alatt fogtam azokat a halakat, amire én azt mondtam a filmbe, hogy 36 óra alatt sikerült. Na erre én elővettem a telefonomat, és megmutattam neki, hogy az első kifogott hal fotója és az utolsó kifogott hal fotója között még 36 óra sem telt el. Na, hát ezek után a srác teljesen értetlenül állt a dolog előtt, hogy miért kell ilyeneket kitalálni. Azt én sem értem, hogy miért kell ilyen rosszindulatú történeteket kitalálni, de ennek megelőzése érdekében most szeretném megmutatni nektek, hogy az első amúromat azt 2024. augusztus 13-án 14 óra 10 perckor sikerült fognom, aztán jött még egy, utána pedig a 30 kg-os példány, amely 18 óra, azaz alig 4 órával a horgászat kezdete után, tehát augusztus 13-a 18 óra, még mindig ugyanannál a napnál tartunk, és az utolsó halam, az kicsit furcsa alakú, az augusztus 14-e 17 óra 44 perckor érkezett. Tehát összesen körülbelül olyan 27-28 órát horgáztam a csatornán, és úgy jött össze ez a csodálatos fogás. Hatalmas öröm volt a kezemben tartani életem eddigi legnagyobb 30 kg-os amúrját. A siker egyik kulcsa az előetetésen kívül
az maga a végszerelék volt, amelyet éveken keresztül fejleszgettem, mire most eljutottam odáig, hogy 10 kapásból 10 halat megfogtam, azaz 100%-os volt az akadás. A siker másik kulcsa, az pedig az amurboili volt, amelyet összetevői miatt imádnak vizeink torpedói, aromája és színe miatt pedig természetes élelemként azonosítják, ezért félelem nélkül fajják fel, ha találkoznak vele. Pont azért készítettem el, hogy egyszer egy vad vízen megfogjam vele életem legnagyobb amurját, ami most sikerült is, ráadásul pont azon a csatornán, ami, hogyha amurhorgászatról van szó, akkor a legközelebb áll a szívemhez. Kívánok nektek is hasonló élményeket, köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok, sziasztok!